Sziasztok! Ez a rész ma csak a fociról, meg az azt körülbelül fanatikus szurkolásról fog szólni. A mai mérkőzés hazai csapata nem más, mint az Afrikában eléggé népszerű Wydad Casablanca. A Wydad Casablancát 1937-ben alapították, és a 88 év alatt 22-szer hódította el a marokkói első osztály bajnoki címét, emellett 9-szeres marokkói kupagyőztes. A kontinensen 3-szor nyerte meg az afrikai bajnokok ligáját, és egyszer a szuperkupát is hazavihette. Meccseit rendszerint a közel 46 000 férőhelyes 5. Mohamed stadionba játsza, de erre az idénre átmenetileg ki kellett költözniük, hiszen felújítási munkálatokat végeznek. A 2025-ös Afrikai Nemzetek Kupája döntőjének fog helyszínt adni. Átmenetileg a 19 000-es Larbi Zaouli stadionba játsza hazai meccseit. A Wydad szurkolói világszínvonalban a legjobbak között helyezkednek el. Legismertebb ultracsoportja a Winners 2005, aminek a nevéből is kiderül az alapítási év. Rengeteg elismerést kaptak, és sokan a világ legjobbjának tartják őket. Szenvedélyük, kreativitásuk és szervezettségük miatt. A városi nagy rivális, a Raja Casablancával nagyon parás hangulatú meccseket szoktak játszani. A Wydad a középmezőnyben, míg a mai ellenfele, az Union Tuarga csapata a tabella vége felé helyezkedik el. Mind a két csapat győzelmi kényszerben van. A mérkőzési jegyeket nehezen tudtam beszerezni, mivel csak marokkói IP címmel engedett belépni az online jegyfoglaláshoz. A marokkói bajnokság hivatalos meccs időpontjait sokszor csak egy héttel a meccs előtt hirdetik meg, így ez is nehézséget okozott. Maga a bejutás a stadionba egyszerű volt. Semmi motozás vagy ruházat átvizsgálás nem volt. Már egy órával a mérkőzés előtt rengeteg szurkoló volt a stadionban.
ülés pontban 8 órakor kezdődött. Hiába a hazaiak erőfölénye és támadás sorozata, a vendégek a 17. percben megszerzik a vezetést. A vendéggól után alig telt el egy kis idő, és jogos büntetőhöz jutott a Vided. A Vided támadója Mohamed Rahi magabiztosan értékesíti a 11-est. 1-1 az állás.
A vendégek ugyan a 35. percben betaláltak a hazaiak kapujába, de a VAR segítségével érvénytelenítik a les miatt. Félidőben egy-egyes állással fordulnak a csapatok. Második félidőre átmentem a kapu mögötti ultraszektorba, ahol a Vidert szervezett fanatikus szurkolás zajlik. Európaiként szőkehajjal eléggé kitűntem a nem éppen családi szektorban. Ez egy olyan közösség, ahol ismer mindenki mindenkit. Persze, hogy kíváncsi sok ember, hogy ki is vagyok. Elsőnek azt hitték, hogy Recse szurkoló vagyok, de pár szóváltás és tisztázás után rendeződni látszódott a helyzet. Ezek után már csak egy gazdag európait láttak bennem. És ez nem vitt. Egyik srác rá is kérdezett, hogy tudnék-e neki pénzt adni, amit én udvariasan vissza is utasítottam. Videózásra nem sok esélyem volt sajnos, és próbáltam kivenni a részem a szurkolásban. Igyekeztem átélni a pillanatot. A rengeteg szúrós kíváncsi szám egész második félidőben elkísért, egészen a lefolyás előtti percig. Az előzményeket átgondolva úgy döntöttem, angolosan távozok a meccs hosszabbításában, mielőtt belefutnék egy késes rablásba, amit az ultraszektorban megismert kedves barátaim követnek el ellenem. Szerencsére minden jól alakult. A Vidert utolsó percekben megszerezte a győztes gólt, így 2-1-re legyőzte ellenfelét. Összességében a hangulat nagyon pazar volt. Nagyon jó és nagyon dallamos volt a hazaiak szurkolása. Maga a mérkőzés átlagosnak mondható. Nem mondtam volna meg mondjuk, hogy egy marokkói bajnokit nézek. Voltak izgalmak és volt 3 gól. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót. Remélem tetszett. Lájkold és kövess be a csatornámat hasonló tartalmakért. Nem sokára érkezik a következő rész, ahol már a turisták által jól ismert várost fogom bemutatni, Marrakest.